idén Tudás Pálné kapta a közszolgálatért díjat. Dunaújvárosi sporttáborban látogatott Mikler Roland válogatott kézilabda kapus. Nemzetek csatája küzdősport gála Dunaújvárosban szombaton a mozitéren. Köszöntöm nézőinket, Önök a D Plus TV híradóját látják. Átadták a Dunaújváros közszolgálatáért díjat a Városházán. Az idei évben Dudás Pálné a polgármesteri hivatal költségvetési és pénzügyi osztályvezetője vehette át Cserna Gábor polgármestertől az elismerést. A Sándor Frigyes Alapfokú Művészeti Iskola és a Vezli da Capo Művészeti Iskola tanárának zenei műsorával kezdődött a Dunaújváros közszolgálatáért díj átadó ünnepsége a Városháza rendezvénytermében. Az elismerést Cserna Gábor, Dunaújváros polgármestere adta át a díjazottnak. Az ember annyit él, amennyit használ. Jó szervezet hivatal, a megbízható és lelkismertesen vezetett közvetítésevői csapat alapfeltétele meggyőződésem szerint egy jó közöváros. Márpedig az én kérésem, az én célom, és nem csak álmom, a Dunaújváros polgári úgy gondolják, hogy itt egy jól szervezett és jól működő képzett áll a Dunaújvárosi polgár szolgálat. Hiszen meggyőződésem, hogy akik ma itt ülünk, itt ülnek Önök, itt ülök, vagy azon kollégák, akik jelenleg nincsenek itt, Önök, ti adjátok a hivatal, a közigazgatás, mit a kormányzat arcát, hangját, személyiség. A díjat az idei évben Dudás Pálné, a hivatal költségvetési és pénzügyi osztályvezetője vette át, aki kitüntetésként és a hivatalban eltöltött 10 év gyümölcseként éli meg az elismerést, amely számára egy fontos visszajelzés munkáját illetően. Valójában úgymond díj hivatalos formájában, de számomra tényleg kitüntetés volt. Ezzel itt eltöltött 10 évem került értékelésre, ami nem volt zökkenőmentes, hiszen a szakmai területem pénzügyszámvitel és költségvetés olyan, ami folyamatosan jogszabályokkal változóan kell, hogy teljesüljön, és közben még a folyamatos kívánságoknak is eleget kell tenni, tehát nehéz összeegyeztetni ezt a területet, de azért úgy látom, hogy igazolja ez a díj, hogy viszonylag sikeresen túljutottam az akadályokon. Köszönhetem ezt persze a kollégáimnak is, nagyon jó osztályom van. 17 fővel dolgozom együtt, és kivétel nélkül összetartó, segítőkész jó kollégáim vannak. Én megköszönöm nektek az áldozatos munkát, amit... Sűrű Renáta jegyző a díjátadást követő pohár köszöntőjében elmondta, az elnevezés igencsak kifejező, hiszen a hivatalban dolgozó 168 ember valóban a közszolgálatában áll, az ügyfelekért dolgozik. Rengeteg munka, rengeteg probléma megoldás van az elmúlt évben. Azt szoktam mondani a kollégáknak, akik hozzám fordulnak és tájékoztatnak valamilyen hibáról, hogy csak az nem hibázik, aki nem dolgozik. Igyekeztünk mindent legjobb tudásunk szerint megoldani, de ahogy polgármester is mondta az imént, a hibáinkból tanulunk. A Dunaújváros közszolgálatáért díjat létrehozása óta minden évben a Köztisztviselők napja alkalmából adják át. Mikler Roland Dunaújvárosban járt. A Veszprém és a magyar kézilabda válogatott kapusa a Dunapent NKSS sporttáborába látogatott, ahol a résztvevők közös fotókat készíthettek a Dunafer egykori hálóőrével, aki később játszani is beállt a fiatalok közé. Megérkezett a Szalki szigetre Mikler Roland. A magyar kézilabda válogatott első számú kapusa a Dunapent női kézilabda sportegyesületének hívására érkezett városunkba, ahol a csapat által szervezett sporttábor lakóit látogatta meg. Az, hogy ide jöhetek Dunaújvárosba, az én szülővárosomba, ez egy különösképpen fantasztikus érzés. Ugye innen indultam el, innen kezdődött a karrierem. Nagyon sokáig itt játszottam, itt nevelkedtem, mindent szinte. Az alapokat csak is ennek a városnak köszönhetek, és nagyon jó érzés ide visszajönni.
sőt ide a szigetre pedig nem is tudom, mikor jártam itt utoljára, és nagyon bízom benne, hogy nagyon sok közös program lesz még itt, mert ez egy nagyon jó hely. A fiatalok közös képet készíthettek a Dunafer egykori kapusával, aki ezt követően játszani is beállt a táborozókhoz. A tábort szezonvégi levezetésként szervezték a fiataloknak, akik nemrégiben Horvátországban egy korosztályos nemzetközi viadalon vettek részt, ahol aranyérmet szereztek. Ezt Horvátországban szereztük, Krajevicén. Ez egy kézilabda kupa volt, és ez egy 4 napos kis torna volt, és megnyertük az összeset, és nehéz volt a játék. Ezt azért, mert Horvátországban szereztem, Krajevicen, és első helyezést értünk el, az összeset megnyertük. Az egyhetes tábort önkormányzati segítséggel rendezte meg a Dunapenten KSE. Tulajdonképpen a Dunapent Női Kézilabda Egyesületnek a sporttábora, ahol egyetlen egy férfi csapat működik, egy 10-es korosztályú csapat, aki a múlt héten Horvátországban a korosztályos tornáját megnyerte, az első kupáját, amire nagyon büszkék vagyunk, és most egy egyhetes edzőtáborozás van a Dunaparton, ami köszönhető Megyeváros Önkormányzat támogatásának, hogy támogatja a sportegyesületet, és ennek felhasználása is itt történik, illetve a gyerekeknek a továbbképzése, táboroztatása. A táborban a gyerekek napi 3 edzésen vettek részt, a foglalkozásokon megismerkedhettek a strandkézilabda alapjaival, emellett különböző feladatokkal ügyességüket is fejleszthették. Gyümölcsosztási akciót szerveztek az ország több pontján, így Dunaújvárosban is. Az egykori skála előtt pénteken délelőtt kóstolhatták meg ingyen a magyar medgyet a járókelők. Az akció célja felhívni a figyelmet a gyümölcsfogyasztás fontosságára. Ismét gyümölcsosztási akciót szerveztek szerte az országban, köztük városunkban is. A tavalyi évhez hasonlóan elsőként idén is a magyar medgy került a középpontba. Az egykori skála mellett ingyen osztották a kóstoltatásra szánt gyümölcsöt, amelyet a városlakók leginkább nyersen fogyasztanak. Megenni szeretem. Igen, mert úgy a legegyen. Azelőtt szoktam elrakni üvegbe, de nekem ilyen palis szekrényem van, és ilyen melegben úgy bemelegszik, forrósodik, hogy fél az ember, hogy megromlik. Habár nem volt sose semmi baja se, csak már usta vagyok vele foglalkozni. Nagyon szeretem, jobban, mint a cseresznyét, mindenféle gyümölcsöt nagyon szeretünk, a életfontosságú gyümölcsről van szó. De jobban, mint a cseresznyét, ahogy a papám is. Salgó Ferenc szerint nagyon kevesen fogyasztják ezt a finom és ízletes gyümölcsöt. A kóstoltatási akció célja pedig felhívni a figyelmet nem csak a medgy, hanem a gyümölcsfogyasztásra is. Sajnos nagyon kevesen fogyasszák. Ismerjük a medgynek a nagyon jó tulajdonságát az egészségre. Az érrendszert kitisztítja, a testet lefertőtleníti. Na most az idősebb korosztály az ismeri jól, és el is fogadja. Ugyan egy kicsit az a keserű ebben, hogy furcsa nekik, hogy ezt kínálom és nem árusítom, mert ha árusítanám, itt már egy pár láda elfogyott volna. Nem, itt ez a cél, hogy ilyen kirakott kis edényekben kóstoltassuk meg azokat is, és szólítsuk meg azokat is, akik nem ismerik még a medgyet elég jól. A medgyosztási akció egy időben több helyszínen zajlott, így például a Dunaújvárosi Szent Pantaleon kórházban, ahol a betegeket lepték meg egy kis kóstolóval, de Győrben és Budapesten is kínálták a magyar medgyet. Augusztus 1-től már csak a megújult bankjegyekkel lehet fizetni. 2017. március óta vannak új 2000-esek és 5000-esek a forgalomban, a régiek pedig július végén távoznak. Addig persze bárhol lehet fizetni velük, augusztustól azonban már csak a bankok és a posták kötelesek elfogadni a régi bankjegyeket 2020. július végéig. A jegybank pedig 2037. július 31-ig díjmentesen átváltja azonos címletű törvényes fizetőeszközre.
A határidő, amit egyébként érdemes betartani, tehát 2017. július 31-e. Június 29-e a Nemzetközi Duna napja. A folyó vízgyűjtő országai 2004 óta ünneplik a Duna napot, amelynek célja, hogy felhívja a figyelmet erre a városunkban is naponta használt folyóra, annak értékeire és biológiai sokféleségére. A Duna is, mint minden víz, éltető elemünk, ugye egy nagyon fontos környezeti elem a vízünk. Azon felül, hogy az ivóvízkészletünket is, konkrétan Dunaújváros a Dunából nyeri az ivóvizét. Ezen kívül még számos élőlénynek a nagyon fontos élőhelye, és annak megóvása nagyon fontos feladat számunkra. Négy ország, 13 mérkőzés. A Nemzetek Csatája elnevezésű harcművészeti gálán Bosznia, Magyarország, Szerbia, valamint Uganda is képviselteti magát. Rozman István kiemelte, a versenyzők a viadal előtt már egy nappal megérkeznek városunkba, hogy ne legyen semmi probléma a mérkőzések lebonyolításával. A tornán a Sukhothai Team Thaibox Egyesület versenyzői is képviseltetik magukat. Győzelmekkel lennék csak elégedett, de hát azt szoktam mondani, hogy mindig addig tart a mérkőzés, az utolsó gong szó elhaladszik, addig bármi lehet. Bízok, hogy szerencsénk lesz, és a felkészülés jól sikerült, és a hazai versenyzők győznek. És hát szeretném azért megköszönni a legnagyobb támogatónak, a Dunaújváros önkormányzatának, és az Ifjúsági Kultúrás Sportbizottságnak, hogy ezt a rendezvényt ő általuk létrehozhattuk. A megmérettetésnek idén a Dózsa György tér ad otthont. A gála július 1-én 6 órakor kezdődik, a belépés a rendezvényre ingyenes. Díjtalan múzeum látogatás. Ahogyan azt már megszokhatták a városlakók, a helyi Interciza Múzeum minden hónap első vasárnapján ingyenesen látogatható. Így július 2-án 14 órától 18 óráig díjtalanul megtekinthető az összes kiállítás. Az intézmény vezetésének tájékoztatása szerint 2017. 8. hó 6-án vasárnap zárva tart a múzeum, így a következő díjtalan múzeum látogatási nap szeptemberben lesz. Következnek főbb híreink még egyszer röviden. Idén Dudás Pálné kapta a közszolgálatért díjat. Dunaújvárosi sporttáborban látogatott Mikler Roland válogatott kézilabda kapus. Nemzetek Csatája küzdősport gála Dunaújvárosban szombaton a mozitéren. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, most időjárás jelentés következik. Utána a főutcában az elmúlt hét közéleti eseményeivel jelentkezünk. Hétvégén Morva Dávid kollégám várja önöket friss hírekkel. Tartsanak velünk továbbra is, viszontlátásra! Köszöntöm nézőinket! Szombaton előreláthatólag egy kisebb lehűlést eredményező hidegfront okoz, a keleti országhatár mentét leszámítva kiadós csapadékot a délelőtt folyamán, majd délután a keleti, észak-keleti ország részben fordulhatnak elő záporok. A vonuló frontot beágyazott zivatarok is kísérhetik. Reggel 16 fokot mérhetünk, a hőmérséklet csúcsértéke 27 fok körül valószínű. Vasárnap erős északiai szél és változóan felhős idő várható. Kevés esély van egy-egy gyenge záporra is. Napközben 27 fokot mérhetünk. Hétfőn a légmozgás hasonlóképp alakul, valamivel naposabb idő várható. Néhol lehetnek csak záporok. A levegő 24 fokig melegszik. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!